Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, a mi Urunk Jézus Krisztustól. Amen. Énekeljük, szeretett testvéreim, a 471. dicséret első két versszakát a Biblia óra kezdetén, felbarátim, drága Jézus zászlaja alatt. Hajtsuk meg a fejünket és imádkozzunk. Drága Jézusom, köszönjük neked, hogy bizakodással énekelhettük most is ezt az indulószerű dicséretet, hiszen a mennyei seregek után mi is lehetünk tagjai a te földi seregednek, munkatársaid lehetünk, katonáid lehetünk, és ahogy régi szép énekünk mondja, Jézus Krisztus, mi kegyelmes hadnagyunk, áldunk és magasztalunk téged, ha vezényelsz minket, ha vezérelsz bennünket, ha irányítod életünket, és ha adod számunkra a bizodalomnak azt a lelkületét, melyben meg lehetünk győződve arról, hogy tulajdonaidként valóban jóra vezérelsz bennünket, és azért jöttél, hogy életünk legyen és bővölködjünk. Kérjük, áldj meg minket most is ezzel a bizodalommal, hogyha igéd fölé hajolunk, megadod számunkra a megértésnek kegyelmi állapotát, adott számunkra a kegyelmi időt, hogy még jobban megismerhessünk tégedet, és mennyei atyádnak szeretetének minden egyes részét a mi életünkre nézve. Hadd értsük meg visszamenőlegesen azt, ahogyan ő kezében tartotta eddig életünket, és hadd lássuk meg, hogy valóban te vagy az, aki vállaidon hordoztál minket. Jézusunk, így áldj minket meg, és világosítsd meg elménket, tedd krisztusi indulatúvá szívünknek minden egyes gondolatát, és add, Urunk, hogy cselekedetünkkel is téged példázzunk, hogy mások is vágyódjanak arra, hogy tégedet, mint fővezért követhessenek. Amen. Szeretett testvéreim, a mai napi újszövetségi igeszakaszt olvasom, úgy, ahogy az ige írva található, a János írása szerint való Szent Evangéliumban, annak is a 6. fejezetében, a 60-től a 65-ig terjedő verseiben. Sokan azért az ő tanítványai közül, akik mindezt hallották, így szóltak. Kemény beszéd ez, ki hallgathatja ezt? Mivel pedig Jézus tudta önmagában, hogy emiatt zúgolódnak a tanítványai, így szólt. Ti ezen megütköztök. Hát, ha meglátjátok az emberfiát felmenni oda, ahol előbb volt, a lélek az, ami megelevenít, a test nem használ semmit. A beszédek, amelyeket én mondtam nektek, lélek és élet. De vannak közöttetek némelyek, akik nem hisznek, mert Jézus elejétől fogva tudta, kik azok, akik nem hisznek, és ki az, aki elárulja őt. Azért mondtam nektek, hogy senki sem jöhet hozzám, csak ha az én atyám adta meg ezt.
Hadd olvassak még pár verset. Aki eszi az én testemet és issza az én véremet, örök élete van annak, és én feltámasztom azt az utolsó napon, mert az én testem igazi étel, és az én vérem igazi ital. Aki eszi az én testemet és issza az én véremet, az én bennem marad, és én is ő benne. Amint az élő Atya elküldött engem, és én élek az Atya által, úgy az is, aki engem eszik, élni fog általam. Ez a kenyér, amely a mennyből szállott alá, és nem az, amelyet a ti atyáitok ettek és meghaltak. Aki ezt a kenyeret eszi, élni fog örökké. Ezeket mondta, amikor tanított a kapernaumi zsinagógában. Szeretett testvéreim, egy új János evangéliumabeli igeszakaszhoz érkeztünk, amelynek azért olvastam fel a tegnapi napi igéjét, hogy tudjuk azt, hogy mind ütköztek meg. Tehát nem azon ütköztek meg, hogy 5000 embert jól lakatott Jézus, érdekes módon azon nem ütközött meg senki. Nem azon ütköztek meg itt a tanítványok, hogy esetleg, tudjátok, a betesdai beteget meggyógyította. Az már egy ugye, megütköztető dolog volt sokak számára, amikor úgy gyógyított beteget, emlékeztek, akit leeresztettek, áldás békesség, akit leeresztettek a tetőről, úgy kezdte Jézus a gyógyítást, hogy azt mondta a betegnek, hogy fiam, megbocsáttattak néked a te bűneid. És akkor közben hallja Jézus azt, amit ők gondolnak, és így folytatja, hogy megtudjátok, hogy van hatalma az ember fiának a bűnöket megbocsátani, ezért ezt mondom ennek az embernek, kelj fel, vedd fel a te nyoszoljádat és járj. Azért olvastam tehát fel a tegnapi napi igét, hogy lássuk, hogy mi az, ami megütköztette őket. Döbbenetes az, hogy Jézus Urunk a 5000 ember megvendégelése után, a János Evangélium 6. fejezetében a földi kenyértől eljut tulajdonképpen a mennyei kenyérig, de nem ahhoz a mennyei kenyérhez jut el, amit Izrael népe a sínai pusztában eszik a mannához, ha gondolunk, hanem mondja is, hogy ez nem az a kenyér, amiről én beszélek, mert attól a kenyértől még ők halandók maradtak, hanem önmagáról kezd el beszélni. És egy kicsit, hogyha most belegondoltok abba, hogy van egy ember, egy názáreti ácsmester, aki ugye ezt a csodát létrehozza, kellett ez a nyitány, ez a csoda, mert ahogy mondja egy bölcs, Jézus Krisztus evangéliumát, ha olvasod, akkor Jézus Krisztus személye számodra vagy egy őrült, és egy cezalománián ember, vagy pedig tényleg a megváltó. Tehát nincsen ilyen középút. Ugyanis ha nem a megváltó, akkor csak úgy negligálhatod, és úgy mondhatsz rá semmit, vagy azt, hogy neked ez semmi és senki, hogy tudod, hogy ezt azért mondod, mert ez az ember nem normális. Hát ki az, aki ilyet mond, hogy aki engem eszik, aki engem iszik, ugye? Hát tovább viszi az utolsó vacsorában, ugye? Ez az én testem, és ez az én vérem. Nem hiába azok, akik az ókorban nem értették meg a keresztényeknek ezt a kötődését és ezt az üzenetét, és mivel katakombákba kellett visszavonulniuk, nem hiába volt ez a vád, ugye, hogy hát ezek vért isznak, ugye, és tulajdonképpen a keresztényeket erőszakos szektának és közösségnek minősítették. Pont az ellentétét annak, ami az utolsó vacsorában benne van, tehát a Jézusi önfeláldozás, és amit Jézus mond ugye az utolsó vacsora előtt, hogy aki közöttetek első akar lenni, legyen mindnyájatoknak a szolgája. Nagyon könnyen félre lehet azért értelmezni a Szentírást, tehát nem feltétlenül csak az a nagy Krisztushoz való odaszánása egy emberi életnek, hogy elkezdi olvasni a Bibliát, hanem az a nagy kegyelme az Istennek, hogy valaki jól értelmezi a Bibliát. Addig, amíg nem volt kinyomtatva a Biblia, és nem tudták az embereknek a kezébe adni, addig könnyebb volt ráhagyatkozni úgymond a papi szolgákra, a klérusra, majd ők megmagyarázzák.
Főleg a reformációval, könyvnyomtatás után tulajdonképpen az emberi gondolatot segítségül hívod, és azt mondja a reformáció, hogy tulajdonképpen igen, olvasod, de miközben olvasod, már értelmezed is. Ugye? Tehát nem mindegy nekünk, hogy milyen zsinórmérték számunkra a Szentírás. Most éppen az egyik 10-es tankönyvben, nagyon evangélikus tankönyv egyébként, nagyon jó összefoglalást adtak a fundamentalizmusról, annak a történetéről. Tehát, hogy alakult ki az Amerikai Egyesült Államokban, hogy mit nem tud elfogadni egy fundamentalista, amikor olvassa a Szentírás, milyen ellentéteket nem tud feloldani, mi az, amihoz feltétlenül ragaszkodik, és mi a mi kritikánk a fundamentalizmusra, tehát a szó szerinti Biblia értelmezésre. Mi az, amiben egyetértünk, mi az, amiben mi sem engedünk a 48-ból, ugye a Szentírás értelmezése szerint, és mi az, amire azt mondjuk, hogy az életveszély. Tehát ez egy olyan kegyességi rövid zálat, amihez ha tartjuk magunkat, akkor abból nem szeretet lesz, hanem ridegség és szeretetlenség. Nem a a szeretet által munkálkodó hit lesz, hanem tulajdonképpen ami ellen ő harcol, ez a fajta fundamentalista kegyesség, hogy mondjuk a pápa ugye nem csalatkozhatatlan, ellentétben azzal, amit humorosan ugye Bárd Károly mondott, hogy miután engem tart a pápa, 23. János Pál a legnagyobb világi teológusnak, vagy világon a legnagyobbnak, ezért mostantól fogva hiszek a pápai csalatkozhatatlanságban, ha már ennyire jól nyilatkozott ugye róla, de hát ez egy humor. Viszont, hogyha szó szerint vesszük az értelmét a Szentírásnak, akkor látjuk, hogy ebből csinálunk papíros pápát. De ezt nem lehet papíros pápa. És ebből az igéből aztán abszolút látszik, testvéreim, hogy ahhoz, hogy valaki hívő keresztény legyen és értelmezni tudja a Szentírás, minimálisan képesnek kell lennie arra, amit egyébként Isten ad nekünk kegyelmi ajándékként, hogy elvonatkoztatni tudjon, hogy absztrahálni tudjon. Ez nagyon fontos. Ez nem csak a művészeknek, nem csak az irodalomtudósoknak, nem csak azoknak a sajátja, akik költők és ők leírják dolgokat. Húgom szokott játszani a költészetében azzal, hogy egy szón belül egy másik betűt tesz be, és, vagy kihagy belőle, és ezt más is mondjuk alkalmaz, ennek biztos megvan a maga műfaji meghatározása, ami most nem fog nekem eszembe jutni, és egészen más értelmet nyer. Nagyon hasonló, és nem is gondolnál bele, hogy fú, ez jól tudja ez. Például amikor szokott ilyesmit játszani, ugye neki 4 gyermeke van, 4 gyermek volt iskolás, és hát szülői értekezlet. És hát akkor, amikor egyikről, mi ezt tudom, anyám is ezt csinálta, hogy bement az egyikre, ott volt az elején, mondta, hogy mennem kell a továbbihoz, ugye hát mi 4 év alatt születünk 4-en, tehát általában egybe voltak a szülői értekezletek, és a Gyöngyi mondta, hogy hát aztán volt olyan, ami tényleg olyan hosszan tartotta, és sokkal rövidebben meg lehetett volna tartani, és nem igazán értette, hogy miért, és akkor a végén így ezt mondta, hogy ezek a szülőírtó értekezletek. Így mondta. Tehát akkor 4 gyerek mellett meg lehet érteni. Ez az, ami fontosan mutatja számunkra, hogy a tanítványok sokaságának beszél Jézus, ez nem a sokaságnak szól, itt úgy azt olvassuk, hogy ezt a kapernaumi zsinagógában mondja, tehát olyanoknak, akik azért mennek oda, mert keresik az Istent. Az első kérdés az tehát, hogy ha már énekeltük a 471. dicséret első 2 versét, hogy akarsz-e Jézusnak ebbe a seregébe lenni, a hadseregben ugyanis az van, hogy kihatározza meg, hogy most takarodó van, kihatározza meg, hogy fegyverbe, kihatározza meg, hogy rohan, kihatározza meg, hogy merre menjünk, hogy milyen taktikát alkalmazzunk, hogy most a lovasok mennek előre, vagy az íjászok, vagy lesz egy csapat, ami az erdőben bújik el és meglep. Ki az, aki ezt meghatározza? A fővezér. Ő az, aki rálát az egészre. Ha valaki ismeri, van egy olyan film, a Holdköltők Társasága, ez a Robin Williams, aki hát szegény beteg lett, és ami neurológia, nem tudom milyen, és öngyilkos lett, híres színész volt. Ugye arról szól a film, hogy egy Cambridge-be, egy amerikai iskola, vagy nem tudom hová, megérkezik egy irodalom
tanár, és tulajdonképpen ő egészen másképp tanítja az irodalmat. Például úgy, ahogy van, kitépeti a gyerekekkel a könyvnek a bevezető részét, de azért, mert az úgy akarja megtanítani a gyerekeknek az elemzést, egy költészet, egy versnek, vagy egy bármilyen regénynek az elemzését, hogy diagramot állít fel, tehát mint egy koordinátorrendszert, hogy ez itt a tartalom, ez meg itt a forma, és akkor behúzott, hogy hát mondjuk csak 50%-os a tartalmi kiválósága a műnek, 80% forma, és ha ilyen egyenes, akkor tulajdonképpen így tudod ábrázolni, hogy ére valamit egyáltalán, és azt mondta, hogy ez ki van zárva, úgyhogy ezt tépjétek ki. Na és a következőt csinálja, mert ő tanult ilyen színpadjátékot és bármit, hogy egyszer csak föláll a tanári asztalra, és a gyerekek döbbenten állnak, hogy hát mindenki nyakkendőben ott ül ebben a konzervatív iskolában, és akkor föláll és azt mondja, hogy meg kell tanulni más perspektívából is nézni a dolgokat, az életet. Például, ha fölállnak, készen másképpen látják a saját osztálytervüket. És mindegyik megengedi, hogy álljon fel az asztalára, az ő tanári asztalára, és akkor, amikor hát elég borzalmas dolgok történnek, ugye őt kezdi hibáztatni, meg hát aki végül meghal, az meg áldozathibáztatásnak lesz, végén még az emlékezete is ugye ilyen szempontból kitéve, akkor a gyerekek másképp nem tudnak tiltakozni eme tanárnak az elbocsátása ellen, mint hogy mindenki a saját asztalára föláll, amikor az összeszedi a cuccát, és hiába van ott az igazgató, fölállnak és mutatják, hogy ők majd más perspektívából nézik. Akarsz-e így a Jézus seregének tagja lenni, és tudnod kell, hogy te nem fogsz mindent úgy látni, ahogy a Jézus Krisztus, mint fő vezér látja. Tehát nem lehetsz annak teljes mértékben a birtokában, és ilyen szempontból igaza van annak, aki azt mondja, hogy az emberek dolgait ismernünk kell, hogy szerethessük, az Isten dolgait szeretnünk kell, hogy ismerhessük. Hogy el tudjuk fogadni. Mert ugye nagyon gyakran, ha visszanézünk az életünkben, vagy benne vagyunk a jelenben, akkor nagyon gyakran úgy érezzük, hogy nem látom a szép fényes napot, az Isten nincsen velem, de meg tudjuk érezni azt, amit ugye abban a versben is mond, hogy mi alatt a legnagyobb gondok voltak, téged én vállamon hordoztalak. Tehát egyrészt a tanítványok seregének szól Jézus Krisztus Urunknak ez a mondata. De nézzük meg, hogy milyenek a tanítványok. És itt jön, hogy egy hadseregben is ugye különböző gondolkodású ember van, és próbára tétetik mindenkinek a hűsége, rátermettsége és kitartása. És ezt látjuk most itt a tanítványok felé idézett szóban, azt mondja Jézus, illetve az az állapot jön elő, hogy sokan azért az ő tanítványai közül, akik mindezt hallották, így szóltak, kemény beszédez, ki hallgathatja ezt. Azt tudni kell, hogy amikor egy közösség létrejön, és annak van egy vezetője, akkor hiába tudja a közösségnek a sok tagja, hogy bizonyos értelemben az a lelki vezető, azt Isten, ha minden isteni tulajdonsághoz és elhíváshoz ragaszkodik az a vezető, felruházta azokkal a lehetőségekkel és képességekkel, és alkalomszerűen a hűséggel is, hogy hűséges az igéhez, vagy bármilyen ilyen közösségben, ha hiába is tudják a közösségnek tagjai, hogy ez alkalmas rá, mégis a közösségben van egy egészséges védekező mechanizmus, amivel tulajdonképpen körbeveszik azt a vezetőt, és ilyen szempontból egy vezetőnek nagyon is figyelni kell az egyes visszajelzésekre. Végtelenül fontos. Most láttam, és lehet, hogy meg fogom osztani veletek, ugye hát nem volt kedvencünk Friderikus Sándor, de mostanában csinál ilyen podcasteket, és az egyikben egy földimmel, egy bonyhádi generációkutatóval csinált riportot. Nagyon fantasztikus riport.
ugyanis végre megértettem ezeket a generációs dolgokat, hogy mi a baby boom generáció, hogy én az X generációhoz tartozom, az utánam következő ugye az Y generáció, a bank generációja az a Z generáció, a 2009 utáni generáció pedig az alfa generáció. Tehát és azért lett így, hogy baby boom generáció és XY Z, ugye, mert hát a Z után már elfogyott a dolog, nem csináltak Z-t, ugye, mert nem minden nyelvben van ugye Z, és most kezdik ugye a göröggel, ugye ez az alfa generáció. Nagyon-nagyon érdekes volt az egész riport, és például, hogy arra ment ki az egész, hogy ez a generációkutató képessé tegyen minket arra gondolataival, hogy tulajdonképpen értsük meg, hogy bizonyos folyamatoknak, ahogy a következő generáció gondolkozik, illetve cselekszik, hogy mondjuk miért nem köszön, hogy ennek mi az alapja. Ugye azt mondja, hogy például akik mostanában ugye nem köszönnek egy kisgyerekek, ugye azoknak a szülei, az a generáció a következőt csinálja. Tehát ő már tegezte a szüleit. Ugye a baby boom generáció, az én szüleimnek a szülei, azok még, tehát az én szüleim, például apám magázta a nagyszüleimet. De én már tegeztem az édesapámat és az édesanyámat. És az én utánam jövő generáció, vagy az én generációmban, mondjuk alattam egy kicsivel, vannak olyanok, hát az etusékoknak a generáció, tehát az Y generáció, az például azt csinálja, hogy egyébként is mindig megrökönyödünk ugye azon, hogyha egy idő után azt mondják nekünk, hogy csókolom. Tehát, hogy már beléléptél abba. Mondjuk nekem már 4. általános iskolában ezt mondták, mert akkora horgolt sapkám volt, hogy a kis ovisok azok azt hitték, hogy én felnőtt vagyok, és azt mondták nekem a Petőfi Sándor utcában, hogy csókolom. Na mindegy, és a lényeg, hogy ezt mondja a generációkutató, hogy szegény gyerek, ugye óvodás gyerek, megy vendégségben a barátjához, kinyílik az ajtó, és mondjuk azt mondja az anyukának illedelmesen, hogy csókolom. Erre az anyuka azt mondja, nem mondd már nekem azt, hogy csókolom. Hát olyan fiatal vagyok én, még nyugodtan mondasz, hogy szia. És erre azt mondja a generációkutató. Na, itt jön a zavarodottság. Mert a gyerek ott azt mondja neki, hogy szia, igen ám, de rájön arra, hogy ha másnak is azt mondja, hogy szia, abból lehet, hogy konfliktus lesz. Ezért az ő számára mi a megoldás? Nem köszön. Elhárítja a konfliktust, nem vállalja fel. Nem köszön. A gyermekek számára minden korban egyébként azt mondja, hogy egy meder kell, szabály kell, annak örülnek, ha van szabály. És amint jön a zavar, akkor inkább nem vállalja föl, mert fú, ebből baj lehet. És itt látjuk azt ebben a jézusi mondatban, illetve amire ő válaszol, hogy kemény beszéd, ez kicsoda hallgathatja ezt, hogy ahogy egy közösség védi a maga vezetőjét, és kap visszajelzést, és ez például ez a riport azért jó, mert egy csomó minden visszajelzés is van, amire nem gondolna az ember, hogy tényleg lehet, hogy ezt így érthetjük meg. Elmondja például azt, hogy régen ugye az volt, hogy akkor szoktatja meg a gyermeket az édesanyja, tehát nem az volt, hogy amikor sír, felveszi és megszoktatja, vagy megeteti, hanem azt mondta, hogy 3 óránként, vagy 4 óránként. És a mi generációnk valóban azt mondja, hogy nem ütre főle felvesszük, fiam, hát nem lesz éjjelet, se nappalod. És manapság ez van, hogy nem hagyjuk sírni, ugye, hanem akkor megetetjük. Igen ám, csak ennek ugye az a következménye sok tekintetben, hogy szerencsétlen anyuka egyszerűen be van zárva, tehát nincs más lehetőség. És azt mondja, ilyenkor mit csinálna? Ugye miközben szoktatja a gyereket, előveszi a telefonját és csetel. És te azt mondhatod, hogy ez júj, de borzalmas. De ekkor jön ennek a generációnak az ismerőse, aki tudja, hogy ez a nő mindig fölvesz és mindig megszoktatja, és mindig megeteti. Tehát van egy testi kontaktus azzal a csecsemővel, aki 25 cm-re lát, ugye? És az nagyon fontos, hogy így lásson,
És azt mondja, hogy 3 óra ilyen csetelés, tehát az, hogy egy anyuka vagy 2 óra, az tulajdonképpen pszichésen jobban tesz neki, mint hogyha azt mondanánk, hogy ezt ne ott csináld, hogy képzeled. Tehát azt mondja a generációkutató és a pszichológus, hogy elítélhetjük, nem értjük, de ennek ez az oka. Hogy ki akar egy kicsit menni abból. Mert gondoljátok meg, a baby boomnak a generációja, tehát az egy nagyszülem generációjában mi volt, nem csak a szülők nevelték a gyereket, hát ott voltak a nagyszülők is. Ott voltak a nagyszülők is sok tekintetben. Nos, tehát azt mondja, kemény beszéd, ez kicsoda hallgathatja ezeket. Mire mondják azt, hogy kemény beszéd? Ez az, amire nekem azt mondta az egyik réteg alkalomra járó testvérünk, hogy őt az zavarja a kereszténységben, hogy nagyon kizárólagosságra törekszik, illetve azt mondja, hogy csak Jézus. És mondom, hát igen, ezt mondjuk, hogy csak is Jézus, de az a helyzet, mi nem mondhatunk más, de Jézus az el tud érni olyanokat is, akik úgy gondolják, hogy nem csak Jézus, és aztán rájönnek arra, hogy nincs más, csak ez a Jézus. Kemény beszéd, ez kicsoda hallgathatja ezeket. Tehát, amikor Jézus azt mondja, hogy aki az én testemet eszik, aki velem van kapcsolatban, az él, az nem hal meg, vagy nem látja meg a második halált. És azt mondja ezért Jézus, hogy ti ezen megütköztünk. Hát mi lesz majd azon való megütközésetek, amikor majd látjátok felmenni a fiút, ugye, ahogy tulajdonképpen eljött erre a földre, vagy ahogy majd fölvitetik a fiú a földről. Csodálatos az, hogy végre a János evangéliumában, ezt sehol máshogy nem olvassuk a szinoptikusoknál, Jézus valóban a többi evangéliumhoz képest igazán megjelenik úgy, mint a mennyei atyának a fia. És ezért mi nem adhatjuk alá, tehát mi nem egy földi királynak a serege vagyunk, mi a mennyei királynak a serege vagyunk. A királyok királyának a serege vagyunk. Ezért nekünk a seregünkben ugye milyen törvények vannak? Hát mennyei törvények vannak. És nekünk a mennyei erőknek a törvénye szerint kell élnünk. Ezért van az, a húgom jól fogalmazta meg, hogy mi tulajdonképpen szinte mint egy teremtés előtti nyelvet beszéltünk Öthidason. Azon kívül, hogy a nagy, milliárdos emberiségből magyarnak születtünk, van egy olyan nyelvünk, ami semmikihez nem hasonlítható. Ugye? Most éppen láttam, kérlek szépen, Németországban csináltak egy ilyen műsort, hogy mi a 3 legnehezebb nyelv. És harmadik az arab, második a mandarin, első a magyar. Képzeljétek. Tehát, hogy mondjuk Németországban ezt tartják, hogy arab, mandarin, pedig hát ott rengeteg írásjel van. A magyart legalább latin betűkkel le lehet írni, de mégis azt mondják, hogy a ragozás miatt, alanyi tárgyas ragozás, hát ezt abszolút, még a magyarok is keverni szokták, hogy ez tulajdonképpen a magyar teszi első és legnehezebb nyelvé. És itt pedig látjuk azt, hogy ahogy a mi Urunk Jézus Krisztus mondja, hogy oké, embernek születtél, magyarnak születtél, és tulajdonképpen ezt mondta húgom is, hogy ezen belül pedig református lettél. A reformátuson belül falun vagy, és azon belül is egy andrássarjú bukovini és székely közösségnek vagy a tagja. Na hát az tényleg a teremtés előtti állapot már így nyelvileg, és nem csoda, hogy amikor becsöngetett a postás, és megkérdezte húgomtól, hogy a tisztelendő atyát keresem, akkor húgom azt mondta, hogy az édesapám nincs itthon, és erre a postás egy kicsit úgy megakadt, de ahogy írta húgom az elbeszélésében, a postások töprengései csak néhány másodpercig szoktak tartani, és így szól, na nem baj, akkor itt hagyom neked ezt a csomagot, és hát tudjuk, hogy aztán ő adott abból a macskának is, lekvárt is tett arra a finom kekszre, és később apám mondta, hogy hát ez a római katolikusok ostjája volt, legalább a bort ittad volna meg a plébános elől, és ment a megmaradt ostjával kanosszát járni, nem mondván, hogy tulajdonképpen még a macska is kriptokatolikus lett a református parókián. Hát valóban úgy van, hogy egy elfeledett nyelvet beszélünk. A keresztények
Ha megnézzük, manapság elfeledett nyelvet beszélnek, testvéreim. Nézzétek meg, érti a ma embere azt, hogy kegyelem? Ki érti meg azt, hogy kegyelem? Azt el kell magyarázni, hogy tudod, az, amikor valaki börtönben van és halálbüntetést kaphat, na annak a bíró azt mondja, hogy kegyelem, megkegyelmezek, és akkor szabadul. Vagy hát gondoljunk mondjuk az Aradi 13 kivégzésére, ott is mi volt, ugye, hogy eltörték a pálcát, ugye, hiába nem kért mondjuk egyikőjük sem kegyelmet, az volt ugye a szokás, hogy kegyelem, és akkor mondja a kivégző osztag vezetője, hogy az Úrnál a kegyelem, és eltöri a pálcát, hogy nincs kegyelem. Ugye? És nem is tudom, hogy kiről olvastam nemrég, hogy tulajdonképpen elmondta, igen, hát pont az Aradi 13-nál erről prédikált, hogy már pedig, meg az 56-osokra, és ezért került internáló táborba, mert tulajdonképpen elmondta, hogy hát az Úrnál van kegyelem. Igen, de az egyik parancsnokra, aki kivégezte, elmondta, hogy hát az ő életére is azt mondhatjuk, hogy az Úrnál van a kegyelem. És ez azonnal visszhangzott arra, amit az Aradi 13-mal csináltak. Vagy például, hát már azt sem értik, nem, hogy áldás, békesség. Tehát fogalmuk sincsen, de nagyon szép dolognak tartom, mindig meghatódom, amikor én ezt mondom, és az illető megáll egy kicsit a beszélgetésben, vagy személyesen, vagy telefonon, és azt mondja, köszönöm szépen. Tehát, hogy megköszönöm. Egyet tud, hogy ez jó dolog. A baj az, amikor mi magunk elfelejtjük, hogy ez jó dolog. Miért? Mert ezt így mondjuk mi, ugye, akik prédikálni tanultunk, hogy Isten ments, hogy kánaáni nyelven mondjuk el a prédikációt. Tehát a lényeg az, hogy van egy textus, és azt megpróbáljuk megfejteni, hogy mit jelentett eredetiben az a textus, és mit jelent most nekünk. Tehát ezen hétköznapi szavakkal kéne elmondani. Azért szeretem egyébként ezt a ravaszféle biblia fordítást, ami tulajdonképpen a revideálása, egy kicsit újra gondolása Károlinak, mert benne van az a régi károli atmoszféra, de ugyanakkor mégis modernebb köntösben, és jobban érthető a ma embere számára, ezért szoktuk adni gyermekek számára is. De most mondta nekem, mert itt volt a Szent Angélás osztálya a bánknak, az ökumenikus ima héten egy állítatra eljöttek, és mindenki kapott egy ilyen bibliát, és akkor mondta az osztályfőnök, aki a katolikus hitoktató munkaközösség elnöke, neki van egy bibliaköre, és abban ő szokott olvasni református újfordítású bibliából. És van, aki azt mondja, hogy hát ez nem szabad. Nem szabad, és ő meg nem érti, hogy hát azért katolikusként mégiscsak lehet fordulni bármilyen bibliafordításhoz, ami ugye bennünket jobbra tanít. És végül azt mondja Jézus, hogy mindez, tehát a szavakat, ha nézed, amit később Pál mondja, hogy a betű megöl, a lélek az, ami megelevenít, Jézus ezt kitágítja még előzőleg, és azt mondja, a lélek az, ami megelevenít, a test nem használ semmit. A beszédek, amelyeket én mondtam nektek, lélek és élet. Tehát, hogy ne konkrétan arra a vérre és arra a testre gondoljál, hanem vonatkoztass el, és lásd meg a megelevenítő lelket. Ahogy Ádámot földből formálta az Úristen, és belelehelte a lelkét, és így lett élő lélekké és élő emberé, úgy kell nekünk a szent lelket vennünk, mert különben csak, ahogy manapság divatos, ugye zombik vagyunk, tehát élő halottak vagyunk. Nem szabad ezt magunkra vállalni, ráadásul itt megint hadd idézzem, hogy itt most a nagybetűs lélekről van szó, még akkor is, ha itt most kisbetűvel van írva, a nagybetűs lélekről van szó. Nem emberi lélek az, ami megelevenít, hanem Isten lelke eleveníti meg a mi lelkünket. És végül azt mondja Jézus, hogy de vannak köztetek némelyek, akik nem hisznek, ő a lelkeknek nagy vizsgálója, és mondja is a János, hogy mert Jézus elejétől fogva tudta, kik azok, akik nem hisznek, és ki az, aki elárulja őt. Megint tanuljuk meg azt, hogy micsoda az igaz hit. Ugye, nem csak az a bizonyos megismerés, amelyen igaznak tartom Isten kijelentését, tehát a bemutatkozását, amit magáról elmond, hanem iránta való szívbéli bizalom is. Ezt a konfirmandusoknak így szoktam mondani, hogy a hitnek ezért két oldala van egy külső oldala, ez az ismeret, mondom nekik, ezzel foglalkozunk most, ismeretet adunk át.
Tehát amit én megismertem a Bibliából, és amit az ősatyák megismertek, a reformátorok a Bibliából, Istenről, Jézusról, azt most nektek átadjuk. És nektek kell eldönteni, hogy ehhez ragaszkodtok, ehhez engedelmesek lesznek, vagy sem. A mi feladatunk az, hogy ismeretet átadjunk, és magatartásunkkal, prédikálásunkkal, közösségszervezésünkkel, ahogy veletek beszélünk és cselekszünk, nehogy eltakarjuk Jézusat is szemelétek elől, és nehogy a végén megakadályozunk titeket abban a vágyakozásban, hogy ennek a Jézus Krisztusi testnek, az egyháznak tagjai akarjatok lenni. Mert lehet úgy lelkipásztornak lenni, hogy ahogy volt egy olyan kórusvezető, hogy vezényelte ő, de tulajdonképpen szavaival olyan szorongást okozott, hogy ezen csodálkozott mindenki, hogy éneklés alatt hogy lehet tulajdonképpen félni és rettegni, hogy mit fog majd szólni. Mert az, hogy egy matek vizsgán félsz és rettegsz, azt meg is tudom érteni, de éneklés alatt félni, rettegni, az azért elég furcsa dolog. Itt hadd idézzem ugye a Verdi Nabuccójának, tehát a csodálatos szabadság kórusa. Ugye? Tehát ahogyan ugye a zsidó népet ábrázoló kórustagok elkezdenek énekelni, és a múltkor egyébként, mikor láttam az operában Nabuccót, akkor a következő volt, hogy képzeljétek el, hogy a kórustagok körbevették a nézőteret, jobbról-balról, és onnan énekeltek, és ugye hát ha szélén ültél, akkor annak a kórustagnak a hangját is hallottad, aki úgy közvetlenül melletted áll. És a legvégén, ugye az egésznek, hát akkor még nem énekeltünk, de ugye ez szokás, hogy a Nabuccónak a végén, hatalmas siker végén, elkezdik énekelni megint ezt a kórustételt, és megfordult a karnagy, és vezényelte a nézőteret tulajdonképpen. És jó volt, mert olaszul is föl volt írva, és magyarul, tehát aki tud mondjuk egy kicsit olaszul olvasni, az elkezdette olaszul is énekelni. És végül azért mondtam nektek, hogy senki sem jöhet hozzám, csak az én atyám adta meg ezt. És itt van megint, testvéreim, nincs benne a Szent Háromság dogmája így a Bibliában, de itt van. Atya, a fiú beszél az atyáról, és beszél a lélekről. A kettejüknek a lelke az, ami hozzáköt bennünket Jézushoz, és Jézus visz az atyához. Ez az, amiről beszéltem nektek, hogy az áldásban, amikor azt mondjuk, hogy a fiúnak kegyelme, az atyának szerelme, a Szentlélek közössége, hogy ez egy megismerési vagy tapasztalati sorrend. Mert először van az atya, fiú, Szentlélek, de ahogy áldunk, tulajdonképpen először a fiút ismerjük meg, aki rámutat az atyára, és küldi le Jézussal ugye a Szent Lelket. Még hoztam itt nektek egy gondolatsort, amit ha megengeditek, akkor felolvasom. Viktor Jánosnak vannak ezek a csendes percei, én nagyon szeretem őket. Mondtam már nektek, hogy ezt tulajdonképpen egy kávézóban írta, vagy ott is írta. Tehát ilyen szempontból a rabbinak igaza van, amikor megkérdezik, hogy hát lehet-e tóra olvasás közben dohányozni, cigarettázni. Dehogy lehet olvasás közben, tórát olvassuk. Mint a következő és cigarettázás közben lehet tórát olvasni? Persze, a tórát mindig lehet olvasni. Ugye, na most igen, hát fölé lehet hajolni az igének, nem csak a Jézus, erről írja ezt, erről az igéről, nem csak a Jézus körül összegyűlt sokaság, hanem még a régi hívei közül is sokan megütközve hallgatták, hogy ő nem evilági segítség, hanem a lélek örök kenyere akar lenni. De ő csak annál határozottabban mutat fölfelé, a lélek világa felé. Van az ő hozzá való viszonyuknak testi vonatkozása is, de ez csak hamar elmúló átmeneti dolog. Most még tesz szerint maguk közt láthatják. Tehát még ott ért köztük. De ennek egyszer vége lesz. És ő olyan tanítványokat akar, akik majd úgy is lelki közösségben lesznek vele, mint láthatatlan mennyei urukkal. Addig is csak annak van igazi értéke, amit lelki erőkben és ajándékokban tudnak átvenni őtőle. Ha sokszor testi csodatételek áldásaiban is van részük, annak magában véve igazi haszna nincs. Ő lelki csodákat akar híveiben véghez vinni, és azokért kell ő hozzá ragaszkodniuk.
Jól tudja, hogy ebbe az ő lelki világába fölemelkedni nem mindenki tud. Csak annak dolga ez, akinek az atyától van megadva. Itt hadd mondjam el, hogy mondja is a Biblia, hogy nem mindenki a hit. Tehát ezt egy csodálatos evilági tapasztalatból állapítja meg Pál apostol. Lehet, hogy ezért végül is sokan eltántorodnak tőle, és csak kevesen maradnak mellette. De ezekben a megmaradó kevesekben érte el az ő célját, amelyért a világra jött. Erőszakkal ő senkit nem tart vissza, aki nem akar ő vele járni. Isten áldjon meg minket, hogy mi viszont vele akarjunk járni, és ebben segítsen minket, hogy a lélek vonzson minket Jézushoz. Imádkozzunk. Drága Jézusunk, hálát adunk neked azért, hogy tanítasz bennünket, és tanítottad tanítványaidat is, és hogy nem könnyítetted meg a te szavaidat, hanem ragaszkodtál ahhoz az igazsághoz, mely gyógyító profétai igazság. Köszönjük neked, hogy testedet, véredet adtad a mi életünkért. Hálát adunk, hogyha közösségünk van veled az úrvacsorában, de közösségünk van veled az úrvacsorán kívül is, lélek által. Vezess azért bennünket. Add, hogy lelki füleinkkel mindig meghallgassunk téged. Add, hogy imádságos lélekkel tudjunk élni. Minden reggelünk, első gondolatunk az legyen, hogy kezedben tartottad éjszaka is életünket. Legyen hálaadássá a mi napunk, és add, hogy ne aggodalmaskodjunk így a mi életünk felől. Jézusunk, áldj meg minket, s vezesd egész gyülekezetünket azon az úton, melynek vége mennyei atyádnak élete. Amen. Ti azért így imádkozzatok. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. A mi Úrunk kegyelme legyen és maradjon mindnyájunkkal mindvégig. Amen. Szeretett testvéreim, hirdetném, hogy vasárnap Hornyák Julianna Rákoshegyi lelkipásztor hirdeti itt az igét a diakóniai vasárnap keretében, amely 4-én lenne, de mi most 28-ára hoztuk meg Julikának is, ez az időponta jó is nekem is, és szeretném, ha minél többen el tudnának jönni, úgyhogy hirdessétek, jó, ezt az alkalmat. Isten tiszteltünk a Bibliaóránk végén a 471. dicséret 3., 4., 2 utolsó versét énekeljük. Szóljon a kürt, fenn lobogjon győzedelmi jel. Kegyelme, Istennek, ami Atyánknak szeretete, és a Szentléleknek közössége legyen és maradjon mindnyájunkkal mindvégig. Amen.
Áldás békesség, testvéreim, Isten velünk viszontlátásra!